Jaya Radhe Jaya Jaya Radhe Jaya Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Hare, bolo bolo. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama.
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Rama, Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavana, Jaya Vrindavana. Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavana, Jaya Vrindavana, Jaya Radhe, Krishna, Jaya Vrindavana, Jaya Vrindavana, Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavana, Jaya Vrindavana. Jaya Vrindavan, Shri Govinda Gopinatha, Madana Mohan. Shri Govinda Gopinatha, Madana Mohan. Shri Govinda Gopinatha, Madana Mohan. Shamakunda Radhakunda Giri Govardhan. Shamakunda Radhakunda Giri Govardhan. Shamakunda Radhakunda Giri Govardhan. Vrindavana, Jaya Vrindavan, Bolo Bolo, Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavana, Jaya Vrindavan. Gopremanandi Hari Hari Bol. Srila Prabhupada ki, Shri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada ki, Shri Prem Data Nityananda Prabhu ki, Shri Prem Purushottam Sachinandana Gaura Hari ki, Shri Shri Doyal Nitai Vijay Gauranga ki, Shri Shri Radha Sham Sundar Ju ki, Gaur Premanande Hari Hari Bol. Samaveda Bhakta ki. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Shri Guru and Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Gauragraganya Gana Gotra Goloruharam Gauranga Gurachama Gopyata Kalpa Briksham
Gopala Gada Ratidam Yati Singha Gora Govinda Deshi Kavaram Satatam Namami Uttama Adama Kichuna Bachila Jachia Dileka Kola Kahe Premananda Hemona Gauranga Hridoya Dadiya Bola Bhaja Gauranga Kaha Gauranga Laha Gaurangira Namore Bolo Bhaja Kaha Gauranga Laha Gaurangira Namore Jai Jana Gauranga Bhaje Se Hoy Amara Prana Re Jai Jana Gauranga Bhaje Se Hoy Amara Prana Re Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Bolo Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Yasyaiva Padambuja Bhakti Labhya Prema Bhidana Parama Pumarta Tasmai Jagan Mangala Mangalaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Madgavirapi Gopala Sri Kuryat Kripaya Jadi Tadaiva Sambhaya Pidva Rishayustat Priya Janaha Shri Krishna Krishna Chaitanya Sasanatana Rupaka Gopala Raghunathapta Brajabala Bapahimam Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So I want to thank everybody very much for coming. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy eljöttetek. Köszönöm szépen. I want to thank everybody for giving me some opportunity to do a little service for the Vaishnavas. Köszönöm szépen, hogy adtok egy kis lehetőséget, hogy szolgáljam a vaisnavákat. So we have just a few minutes where we want to say a few words. Egy pár perc, mondok egy pár dolgot. I'd like to talk to you about the chanting of Hare Krishna. A Hare Krishna énekléséről szeretnék nektek egy kicsit beszélni. And about this Hare Krishna movement. És erről a Hare Krishna mozgalomról. Srila Prabhupada, he said that this Hare Krishna movement is not a religion. Srila Prabhupada azt mondta, hogy ez a Hare Krishna mozgalom, ez nem egy vallás. But just between you and me, sometimes it looks like a religion. De csak így köztünk szólva, néha úgy fest, mintha vallás lenne. But what did Srila Prabhupada mean? Mit értett Srila Prabhupada ez alatt? One of the first statements that Srila Prabhupada gave was part of a record album that they released in New York City. Az egyik első ilyen lemez fölvételen, amikor Prabhupádot felvették, hogy beszéltek. Later some famous musicians in London got a hold of that record album and were very excited. They were the Beatles. Eljutott ez a lemez egy akkoriban elég híres együtteshez, és meghallgatták ezt a lemezt, ez a Beatles volt. So Prabhupada in that album he explains what is the Hare Krishna mantra. Abban a felvételben Srila Prabhupada elmondja, hogy mi a Hare Krishna mantra. And there's so many things we could say about his commentary. It's very deep. És nagyon sok mindent lehetne mondani erről a kommentáról, nagyon mély. But I want to just quote one sentence. De egyetlen mondatot szeretnék most idézni Prabhupada belőle. said, this chanting is exactly like
the genuine cry of a child for its mother's presence. Ez az éneklés, ez pontosan ugyanolyan, mint amikor egy gyermek sír az édesanyja után. Once there was a mother, housewife, who's married. Volt egyszer egy anyuka, aki egy ilyen háziasszony volt. She had 2 children. One was 8 years old and the other was a small baby. Volt 2 gyermek, az egyik az 8 éves volt, a másik pedig egy kisbaba. She was very busy taking care of the children. És nagyon el volt foglalva azzal, hogy akkor mondjuk While az her ő helye. husband worked a job. A férje pedig munkába járt. One day her husband phoned her and said, "Hey, sweetheart, the boss is going to come for dinner tonight, so you should cook something special for him." És akkor hazajött egyszer a férje, és akkor mondta a feleségnek, hogy édesem, most jön a főnököm hozzánk vendégségbe, úgyhogy valami szépet főz neki. Not very easy when you have 2 children. Nem olyan könnyű dolog ez, amikor 2 gyermeked is van. She started cooking. Elkezdett főzni. But practically as soon as she would start, the baby would start crying. De gyakorlatilag amint hozzáfogott a főzéshez, a kisbaba elkezdett sírni. And the mother tried so many things, but the baby wouldn't stop crying. És nagyon sok mindent kipróbált az anyuka, de nem hagyta abba a And sírást. she wasn't able to cook. És nem tudott így főzni. So then she called for the older child, the 8-year-old. Akkor odahívta a 8 éves kisgyereket, She gave him a little money adott neki egy kis pénzt, and said, "You go down outside to the corner shop, and in that shop there's a ball, a red ball that has a bell inside of it. és mondta neki, hogy menj le a boltba, és vegyél meg egy ilyen labdát, aminek van a belsejébe egy csengő, egy ilyen piros labdát. And you purchase that and bring it back." Ezt vedd meg, és hozd fel. So when the boy brought that back, the mother gave that toy to the baby. Amikor akkor visszahozta, vagy felhozta ezt a labdát, akkor azt az anyuka elvette, és odaadta ennek a kisgyereknek. As soon as the baby got the toy, the baby stopped crying. Amint megkapta ezt a játékot, akkor abba hagyta a sírást. And the mother started cooking. És akkor az anyuka elkezdett főzni. But after some time, the baby started crying again. De egy rövid idő múlva a kisbaba megint elkezdett sírni. So the mother came back and she kind of shook the ball and the bell rang. Visszament oda az anyukája, és kicsit így megrázta ezt a dolgot, és elkezdett csörögni. And the little baby was very charmed with it. És nagyon lenyűgözte ez a kisbabát. And the baby stopped crying. És megint csak abba hagyta a sírást. So this went on a number of times. Ez egy párszor így Each ismétlődött. time the baby would start crying, the mother would come back and shake the ball or do something with it. Minden alkalommal, amikor elkezdett sírni, akkor az anyuka odament, és valamit csinált ezzel a labdával. Until finally the baby took the ball and threw it. Amíg nem, ez a kisbaba megfogta ezt a labdát, és jól elhajította. And the baby started screaming, crying in a tone that the mother understood. És egy olyan módon kezdett el sírni, amit így megértett az anyuka. Tone meant, I don't want this damn ball, I want you. És ezt jelentette ez a sírás, hogy nem akarom ezt a vacak labdát, hanem téged akarlak. So in the same way, in this material world, we can't hear the voice of our soul. Ugyanígy ebben az anyagi világban nem vagyunk képesek hallani a lelket. Because we have so many toys. Mert annyi játékunk van. And although we're really suffering, és ha bár igazából szenvedünk, I was just visiting the hospital last few days. Most egy pár napja látogatok egy We kórházba. have a relative who has terminal cancer. Van egy ismerősünk, vagy rokonunk, aki rákos. There's 5 people in a room with her. 5-en vannak egy szobában. Nice elderly ladies. Kedves idős hölgyek. And we come in a day later and there's 4 people. Bementünk egy nappal később, és már csak And a 4-en day voltak. after that there's 3 people. És egy nappal később meg már csak 3-an. And they didn't walk out of the hospital. És nem kisétáltak a kórházból. They died. Meghaltak. Life's pretty bad. Az élet elég szörnyű. Everybody's suffering. Mindenki szenved. But we think it's not so bad. De azt gondoljuk, hogy hát nem olyan rossz. I have some toys. Vannak játékaim. I have a new cell phone toy. Van egy jó I have a computer toy. telefonom, van egy komputerem. I have a boyfriend toy. Van egy barátom, egy fiú Or I have a barátom. girlfriend toy. Vagy egy barátnőm. Life's Játék. okay. Ez így jó. Yeah, I have television. Van tévém. And in that way we forget
about our real situation. És ilyen módon akkor elfeledkezünk az eredeti It's kind of like állapotról. if you have a house on the bank of the Danube River. Ha van egy házad a Dunának a partján, It's such a beautiful river. nagyon szép folyó, But during the day, you can't hear the sound of the river. de napközben nem igazán lehet hallani a folyónak a hangját. All that you hear are the sound of cars and radios and emergency vehicles. Csak a kocsikat, meg a rádiót, ahogy szól, meg az ilyen vészhelyzeti járműveket. But at night, when all the cars stop and the radios are turned off, De amikor beestel, kikapcsolják a rádiókat, then you might hear the beautiful sound of the Danube River. akkor lehet, hogy hallod a csörgedezését a Dunának. So in the same way, because the volume of our material desires is so loud, we can't hear the crying of our soul. És ugyanígy, mivel annyira föl van hangosítva bennünk mindenfajta anyagi vágy, ez elnyomja a léleknek a sírását. In Sanskrit, that's called atmakrandana. Ez szanszkritul úgy hívják ezt a léleksírást, hogy átmakrandana. And that crying of the soul is the purpose of this movement. És a léleknek ez a sírása, ez a mozgalmunknak a célja. There's a nice verse in the Adi Purana, which is spoken by Krishna to Arjuna. Van egy nagyon szép vers az Ádi Puránában, amit Krishna mondott Arjunának. Gayanti mama namani rudhanti mama samvido teshamaham parikrito nanya krito janardana. He says to him, Arjun, it's not easy being God. Azt mondja neki, hogy Arjuna, tudod, nem olyan könnyű Istennek lenni. Did you ever think about it? What's your name? Gondoltál már erre? Mi a neved? You. What's your name? Yeah. It is? Christian. Christian, did you ever think about becoming God? Gondoltál már arra, hogy Istenné válj, Krisztián? Yeah. He's an honest man. I like that. Very good, Christian. Nagyon jó. It would be a very difficult job, you know that? Ez nehéz lenne ám. Because you have people in Ukraine praying that the Russians are defeated, and then you have people in Russia praying that the Ukrainians are defeated. Mert vannak Ukrajnában, akik azért imádkoznak, hogy legyőzzék az oroszokat, az oroszok pedig azért imádkoznak, hogy legyőzzék az ukránokat. You have some people who are conservatives praying that their politician wins, and some liberals praying that their politician wins. Néhány konzervatív imádkozik azért, hogy konzervatív kerüljön a kormányba, és az ellenoldal, a liberálisok pedig a liberálisokért. If you're God, then you have to listen to everybody. Akkor mindenkit meg kell hallgatni. It's really complicated. Ez elég bonyolult dolog. So Krishna tells this to Arjuna. Krishna elmondja ezt Arjunának. Arjuna, it's not easy being God. Arjuna, nem olyan könnyű Isten. Everybody claims that I belong to them. Mindenki arra hivatkozik, hogy én az övék vagyok. Christians say God belongs to us. A keresztények azt mondják. Muslims say no, Bishmullah, he belongs to us. A muszlimok azt mondják, hogy Bishmullah. The Jews say no. God belongs to us. He's in our synagogue. A zsidók pedig mondják, hogy nem, az Isten az a mi zsinagógánkban van. And the Hindus, they say no, God belongs to us. He's in our temple. De a hinduk is azt mondják, hogy nem, Isten a mi templomainkban. So Krishna tells Arjuna, it's really complicated. És Krishna azt mondja Arjunának, hogy hát ez elég Everybody says I belong to them. Mindenki azt mondja, hogy hozzájuk tartozom. He said, but you know, Arjuna, I don't belong to any of them. De tudod, Arjuna, én igazából egyikükhöz sem tartozom. Te shamaham parikrito nanyat krito janardana. He says, I belong to those persons who chant my name and cry for me. Én igazából azokhoz tartozom, akik a nevemet éneklik, és sírnak utánam. It's not a question of religion. Nem vallás kérdése. In one letter, Srila Prabhupada described the Hare Krishna movement. Srila Prabhupada egy levélben elmagyarázta, hogy mi a Hare Krishna mozgalom. And he said there that this is a non-sectarian movement. Azzal kezdi, hogy ez nem egy szektariánus mozgalom. He said we have members who are Christians and Muslims and Hindus. Vannak tagjaink, akik keresztények, hinduk, muzulmánok. And Prabhupada said they can keep their religion and still be a member of our movement.
És azt mondta Prabhupád, hogy igazából megtarthatják a vallásukat, és mégis csatlakozhatnak a mozgalomhoz. Because religion is something that you do for your parents and your friends. A vallás az egy olyan dolog, amit ugye a szüleid miatt csinálsz, vagy a barátaid miatt. It's a social thing. Ez egy ilyen szociális dolog. Maybe sometimes if you were born in the Hare Krishna movement, it's also a social thing here. És hogyha valaki a Hare Krishna mozgalomban született, akkor az is egy ilyen szociális, közösségi kérdés. But Krishna says, who's really a member? De Krishna elmondja, hogy ki az, aki igazából tagja. My Guru Maharaj once he said, what is ISKCON? Guru Maharajom egyszer kérdezte, hogy mi igazából az ISKCON. He said, simple answer, it's the International Society for Krishna Consciousness. Ez a Krishna tudat nemzetközi szervezete. And then he said, who's really a member? És aztán megkérdezte, hogy ki az, aki igazából tag. Someone who's Krishna conscious. Az, aki Krishna tudatos. And then it was really embarrassing. In front of about 100 devotees, he pointed at me and he said, Mádhavánanda, not yet joined. És körülbelül 100 bakta előtt akkor így rám mutatott a leckén, és mondta, hogy Mádhavánanda még nem csatlakozott. So the purpose of this movement is to bring about a revolution, a change in consciousness. Ennek a mozgalomnak tehát az a célja, hogy egy forradalmat hozzon a tudatunkban. And for that purpose we have this beautiful temple and the devotees are working for that goal. És itt van, ez szolgálja ez a templom is, a bakták azon dolgoznak. But the purpose ultimately is something individual. We have to become Krishna conscious. De a célunk az igazából egy ilyen magáncél is, hogy mi akarunk Krishna tudatossá válni. And we want to search out some person who is Krishna conscious. És szeretnénk találni egy olyan személyt, aki Krishna tudatos. There's a book called the Prema Vivarta in Bengali. Van egy bengáli könyv, amit Prema Vivartának hívnak. And it speaks about the journey of the soul. És a léleknek az utazásáról szól. And how the soul is going from one body to another body. Hogy vándorol a lélek egyik testből a másikba. And each time thinking this is me. És minden alkalommal azt gondolja, hogy hát ez én vagyok. My name is Christian. A nevem Krisztián. I am the older brother. Én vagyok az idősebb tesó. Maybe he's a little bit of a terrorist sometimes too, yes? Lehet, hogy néha egy kicsit ilyen terrorizál is. Terrorista. Yes, we see this. Igen. And sometimes we think I'm a very important person. Néha azt gondoljuk, hogy én egy nagyon fontos személyiség vagyok. I'm giving class in the temple. Én leckét tartok a templomban. I'm a beautiful girl. Én egy szép lány vagyok. I'm a handsome man. Én egy csinos fiú I'm a vagyok. wealthy person. Egy gazdag személy. It's like it's the movie called Life. Ez egy film, amit életnek hívnak. And Jagadananda Pandit in his book has sung about this. I'll sing a Bengali and you can chant Hare Krishna in response. Jagadananda Pandit énekli ezt, és kérlek Hare Krishnával válaszoljatok az éneklésre. Kabu Raja, Kabu Praja, Kabu Viprasudra, Kabu Duki, Kabu Suki, Kabu Kita Chudra. Bolo Hare Krishna. The word Kabu means sometimes. Kabu azt jelenti, hogy néha. Kabu Raja. Sometimes I'm the king of Hungary. Néha egy király vagyok, Magyarország Or király. at least the prime minister. Vagy legalább a miniszterelnök. Kabu Praja. Other times I'm just an ordinary citizen. Máskor csak egy ilyen átlagos Kabu polgár Vipra. vagyok. Sometimes I'm a Brahman, a priest. Kabu Vipra, néha egy brámana vagyok, egy ilyen pap. Kabu Sudra. Sometimes I'm a laborer digging ditches. Kabu Sudra, néha pedig egy munkás, aki ilyen gödröket ás. Kabu Duki. Sometimes I'm really unhappy. Néha nagyon boldogtalan vagyok. Kabu Suki. Sometimes everything's good and I'm very happy. Néha nagyon boldog vagyok, mert minden nagyon jó. Kabu Kita Shudra. Sometimes I become a worm in stool. Néha pedig egy kukac vagyok az ürülékben. Kabu Swage, Kabu Mache, Narake, Kabu. Kabu Deva, Kabu Daicha, Kabu Dasa Prabhu, hey, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare
Kabhu Swarge. Sometimes I'm in the heavenly planets, or at least Beverly Hills. Néha mennyei bolygókon vagyok, vagy Beverly Hillsben. Kabhu Marche. Sometimes I'm born on this earth planet. Néha ezen a földön születek meg. Narake Vakabu. Sometimes I go to hell. Néha pokolba megyek. Kabhu Deva. Sometimes I become a demigod. Néha félistenné válok. Kabhu Daitya. Sometimes a demon. Néha pedig démonná. Kabhu Dasa. Sometimes I'm a servant. Néha szolgáló vagyok. Kabhu Prabhu. Sometimes I'm a master. Néha pedig mester. And this is the movie called life. És ez az élet nevű film. And we have so many different identities. És annyi különböző identitást fogadunk el. It's like going to the shopping mall and you purchase an identity off the rack. Mint hogyha elmennél egy bevásárlóközpontba és levennél magadnak egy identitást a polcról. Bikini for today. Ma bikini. Some high-heeled shoes. És egy ilyen magas sarkú cipő. Leather pants. És vagy bőrcsizma. Or maybe a long dress. Bőrnadrág, vagy egy hosszú ruha. Or maybe some jeans and a cowboy hat. Vagy pedig farmernadrág és egy cowboy kalap. And this is my identity. Ez az én identitásom. But I'm none of those things. De egyik sem vagyok én. I'm going through the movie of life. Én csak utazom át ezen az It's like if életnevű you go to a filmen. movie and you just never leave the movie. You just sit there. Olyan, mint ha forever. bemennél a moziba, és csak néznéd a filmet, és nem jönnél ki sose. Just watching a movie. Nézed a filmet. And trying to live something which is not reality. És egy olyan dolgot próbálsz megélni, ami nem igazából a valóság. Where is the hope? Hol a remény? Jagadananda says. Jagadananda ezt mondja. Nija tattva janiya samsarana chai Kena vaba jinu maya kore hoy hoy hey Hare Krishna You're sitting in the movie of life, just eating your popcorn and watching the screen. Nézed az Élet című filmet, eszed a popcornodat, jól érzed And magad. one day, a Hare Krishna devotee comes. Aztán egy nap bejön egy Hare Krishna And he has something very bakta, disturbing to tell you. és mond valami egy olyan dolgot, ami fölzaklat. I don't want to ruin your day, Nem akarom elrontani a napodat, but the movie, it's not real. de ez nem egy valóságos film. It's not you. És ez nem te vagy. Oh. And then we get some realization. És akkor van egy ilyen felismerés. Nija tattva jani ar. I begin to understand who I really am. I'm not that person in that movie. Elkezdem felfedezni, hogy ki is vagyok én. Nem az az ember vagyok ott a vásznon. Christian thought that he was Spider-Man. Yes! Ő azt hitte, hogy ő pókember. I'm sorry, Christian, no. Sajnálom, Krisztián, nem vagy pókember. And when we begin to understand, who am I? What is the purpose of my life? Aztán rájövök, hogy ki vagyok én, mi az élet célja. It's not a matter of religion. Nem vallás kérdése a dolog. This is called Atma Krandana, or the crying of the soul. Ezt úgy hívják, hogy Átmakrandana, a léleknek a Then at sírása. that time, we start to cry, well then, who am I? Akkor elkezdünk is sírni, hogy ki vagyok én akkor? I'm not God. Nem Sorry, vagyok Isten. Bocsánat. I'm not Spider-Man. I'm not really a cowboy or a beautiful girl or any of these things. Pókember, cowboy és egy szép lány sem vagyok. What am I? Mi vagyok akkor? And we start to cry like this. És akkor elkezdünk ilyen módon sírni. Kande bole oh hey Krishna Amitabha Das Tumara Charana Chari Hoila Sarvanas Hey Hare Krishna Then at that time Kende bole oh hey Krishna Amitabha Das The jiva, the living entity, begins to cry to Krishna. Akkor ezen a ponton, akkor az élőlény elkezd sírni Begins Krishnához. to cry to God. Elkezd Istenhez sírni. Who am I? Ki vagyok én? Tomara charana chari hoila sarvanas.
I'm your servant. Én a te szolgálód vagyok. But somehow I gave that up to become Spider-Man. De föladtam ezt, hogy pókember legyek. But there's no happiness in it. De abban nincsen semmi boldogság. Because when Spider-Man gets old, he can't climb walls and do things anymore. Mikor pókember kiöregszik, akkor már nem tud olyan jól falra mászni. And the girls don't like him anymore. És már a lányok se szeretik annyira. You have to think about your future, Christian. Krisztián, gondolkodnod kell a jövőről. And so when we begin to cry like that, Amikor így elkezdünk sírni, then Krishna gives his glance to that devotee. akkor Krishna rátekint arra a baktára. And that's the purpose of this movement. És ez a célja ennek a mozgalomnak. That's why Srila Prabhupada said that this chanting is a cry. This chanting is exactly like a genuine cry of a child for its mother's presence. Ezért mondja Prabhupád ebben a magyarázatban, hogy ez a Mahamantra éneklés, ez pontosan olyan, mint egy kisgyermek őszinte sírása az édesanyja. And if we cry in that way, then what happens? Krishna sends us association with a saint. És mi történik akkor, hogyha ilyen módon sírunk, hogy Krishna elküldi egy szentnek a társaságát? Because if there is no saint, then I might start thinking, maybe I'm a saint. Mert hogyha nincsen ott a közelünkben egy szent, akkor lehet, hogy elkezdünk úgy gondolkodni, hogy hát én vagyok a szent. Isn't it, Christian? Nem így van. Yeah, they asked me to give the talk on Sunday at the temple. Nem, megkértek, hogy én tartsam a beszédet. They're making a video. Videóznak is engem. I got 10 hits on YouTube. És van 10 lájkom I YouTube-on. must be a genuine saint. Hát biztos, hogy egy ilyen őszinte szent vagyok. And then more problems come. És akkor még több probléma adódik. And this is the story of religion. És ez a vallásnak a története. Great saintly persons like Christ established spiritual movements. Nagy személyiségek, mint például Krisztus, akkor létrehoznak egy mozgalmat. And then we came and we messed it all up. És akkor jövünk mi, és jól elrontjuk az egészet. And we just talk about rules and regulations. Beszélünk a szabályokról. But the real purpose is to help people to cry. De az igazi lényeg az, hogy segítsünk az embereknek megtanulni Bhaktivinoda sírni. Thakur, he sings a song about this. Bhaktivinoda Thakur énekel egy dalt erről. Amito Vaishnava Ebudi Hoile Amani Nahobo Ami Bolo. Hey, Hare Krishna, Krishna Krishna. Rama Rama Rama. Pratistasa Asi Hridoya Dusive Hoibo Niraya Gami. Hey. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare. Kripa Koro Vaishnava Thakura. Bhaktivinoda prays, Kripa Koro Vaishnava Thakur. Oh Vaishnava Thakur, you please be merciful to me. Így imádkozik Bhaktivinoda. Ó, Vaishnava Thakur, kérlek, légy kegyes hozzám. If you're merciful to me, then maybe I'll become a little bit sane. Hogyha te adod az áldásaidat, akkor lehet, hogy egy kicsit kiózanodom. I'll give up pretending that I'm actually Spider-Man. Lehet, hogy feladom végre azt, hogy pókembert játszak. I'm sorry, Christian. Bocsánat. But I don't think you can climb walls very good anyway. This is your sister? Azt hiszem, amúgy se tudsz olyan jól fára mászni. What's your sister's name? Hogy hívják? Orsi. Oshi. Does he think he's Spider-Man, Oshi? Úgy gondolja, hogy ő pókember? Néha. Sometimes? Néha. Igen. So we start thinking that I'm a big important person. Elkezdünk úgy gondolkodni, hogy én egy hatalmas And then we're személyiség right back vagyok. to watching a movie. Now we made a religious movie instead of an action movie. És akkor visszamegyünk megnézni egy vallásos filmet. So he says, Amito Vaishnava, Eburi Hoile, Amani Nahoba Ami. If I start thinking as I'm a very saintly person. Elkezdek így gondolkodni, hogy én nagyon szent személy vagyok. See, I shaved my head today.
Látjátok, még ma meg is borotválkoztam. Should Christian shave his head? Krisztiánnak is meg kéne borotválkoznia? It's a good idea. What do you Jó think? ötlet, mit gondolsz? Sister says yes. Azt mondja, hogy igen. Nem. Nem? She's merciful. Kegyes hozzád. I must be saintly. I start thinking like that. Biztosan szent vagyok, így kezdek el gondolkodni. And then what happens, amani no hobo ami, I can't give respect to other people. És ami ilyenkor történik, hogy nem vagyok képes tiszteletet tanúsítani mások Because iránt. that's the symptom of a genuine saint, that they give respect and love to everyone. Mert ez egy őszinte szentnek a jellemzője, hogy ő mindenkinek tiszteltet. Pratistasa asi hridoya dusibe hoibo nirayagami. And if I don't give respect to everyone, Ha nem adok mindenkinek I tiszteletet, demand respect for myself, hanem inkább magamnak kívánok, then my heart will become polluted akkor beszennyeződik a szívem. with this pratista, this desire to be a big person. Arra való vággyal, hogy én egy nagy személyiség legyek. And hoibo nirayagami. I'll go to hell. És elmegyek a pokolba. My destination won't be auspicious. Nem lesz kedvező, amit elérek. And therefore there's a nice prayer. I'll finish with this prayer that we offer to Gurudev. És ezzel az imával fogom zárni, amit Gurudevnek ajánlok. Hey Dina Bando Karunaika Sindo Kuru Prasadam Muyumandamudhe Lakshaparadhe Bahupapa Gadhe Tatpada Padme Stumatishta Krishne. Hey Dina Bando Karunaika Sindo. Hey Gurudev, you're the ocean of mercy, the friend of the poor. Gurudev, te vagy a kegyóceánja és a szegények barátja. Az elesettek barátja. Hidina Bandhu Karunaika Sindhu Kuru Prasadam Moyi Mandam. Please be merciful to me. Kérlek, légy kegyes hozzám. Because Mayi Mandam Mudhe, I'm just a stupid person. Én csak egy hülye ember vagyok. I'm always bewildered. I think I'm the guy on the screen in the movie. Mindig meg vagyok zavarodva, mindig azt hiszem, hogy a képernyőn szereplő főszereplő What is vagyok. my real situation? Mi az én valódi helyzetem? Lakshaparadhe Bahupapa Gadhe. I've just offended everybody. Csak mindenkit sértegetek. Please forgive me. Kérlek, bocsáss meg. And please let me always remember you and remember Krishna. És kérlek, mindig hadd emlékezzem rád és Krishnára. So that's not a question of religion. Ez nem vallás kérdése. And this was Srila Prabhupada's desire. Ez volt Srila Prabhupád vágya is. To come to teach people how to cry for God. Hogy megtanítsa az embereket sírni Isten iránt. And that crying is the beginning of our spiritual life. És ez a fajta sírás a kezdete a lelki életünk. And this temple is meant to be kind of a university of crying. My Guru Maharaj used to say, I opened a school of crying. És ennek a központnak is igazából az kéne legyen a célja, hogy ez egy egyetem legyen, ahol sírni tanítják meg az embereket. A Guru Maharajom is azt mondta, hogy nyitottam egy iskolát, hogy segítsek megtanulni nekik sírni. To help people who want to give up thinking that I'm Spider-Man. Olyan embereknek nyílt ez az iskola, akik azt szeretnék, hogy fel szeretnék adni azt, hogy ők pókember legyenek. Okay, so we'll stop there. Oké, itt megállom. Köszönöm szépen. I don't know. Do we have time for, now we're doing, what's happening now? It will be kirtan from 5. Around 5. So we have time for questions or Sure. discussion? Yeah. Okay. Christian, what do you think? Was that okay? You're not angry with me? Yeah, nem haragszol rám, Krisztián? No? Okay. Anybody have any reflections or questions? Van valakinek hozzáfűzése, valami, made you think of vagy something else? kérdés, bármi, amit megosztanátok? That's also the purpose of the temple, is a place where we can come and have discussions, real talks. És ez is egy célja a templomnak, hogy eljöjjünk, és akkor legyenek értelmes beszélgetéseink. Once there's a person who became a Hare Krishna devotee. Van egy személy, aki Hare Krishnás lett. Before he joined, he was going to a prominent university in America. Mielőtt csatlakozott, akkor egy ilyen kiemelkedő egyetemre járt. He hadn't met the devotees yet. Nem találkozott még baktákkal. But he started becoming introspective and thinking about
the meaning of life. De ilyen befelé tekintő kezdett el lenni, és az élet célján gondolkodott. And one day someone invited him to a college party. És egyik nap elhívták őt egy ilyen, hát egyetemi buliba. It was one of those kind of parties with loud music and people drinking and smoking and lots of boys and girls. And Ez egy ilyen tipikus buli volt, ahol hangos zene szólt, ment az ivás, a lányok a fiúkkal beszélgettek. and this person felt so strange. És nagyon furcsán érezte magát ez a He személy. thought, here I am in the middle of a crowd and I feel lonely. Itt vagyok egy csomó ember között, és egyedül érzem magam. How can I feel lonely in a crowd, in a party? Hogyan tudok egy ekkora tömegben magányosnak lenni? So he was sitting in the corner feeling kind of sorry for himself, trying to figure out why I just don't fit in. És akkor leült egy ponton, és akkor így szomorkodott, hogy After some time, a pretty young girl came over to talk to him. és akkor odajött hozzá egy ilyen szép fiatal lány, hogy akkor beszélgessen vele. And she started speaking to him about whatever important things pretty young college girls like to talk about. És akkor elkezdett neki beszélni olyan fontos dolgokról, amiről az ilyen fiatal szép lányok fontosnak tartják, hogy beszélnek. Makeup, shoes, Például cipő, important things like that. smink és más ilyen fontos dolgokról. And after some time, she ran out of things to talk about. De egy ponton kifogyott a mondandója, And then in their social exchange, it was his turn to say something. és mint ahogy egy ilyen társas interakcióban, akkor most az ő sora volt, hogy mondjon valamit. So he turned to her and sincerely asked her, he said, have you ever thought about death? És aztán így őszintén odafordult hozzá, és komolyan megkérdezte tőle, hogy te szoktál gondolkodni a halálról? And when he said that, the girl became very disturbed. Akkor ez nagyon megzavarta ezt a lányt. She said, you can't talk like that here. Nem beszélhetsz itt. You're going to spoil the whole party. Az egész partit tönkre teszed. So that's why we have the temple. Ezért van templomunk. So we can come and we can talk about some things which you can't talk about at home. Hogy tudjunk olyan dolgokról beszélni, amiről otthon nem biztos, hogy tudsz. You can't go out on a date with a girl and ask her, have you thought about death before? Nem mehetsz egy rendezvúra, és kérdezed meg a partnert, hogy szoktál a halálon gondolkodni? You don't go for a job interview and ask the boss, have you thought about death, sir? Nem szoktunk az állásinterjún megkérdezni a főnökünktől, uram, te szoktál gondolkodni a halálról? It's really not a very popular subject. Ez nem egy olyan populáris téma, But it's pretty relevant, actually. de eléggé fontos. It's something we all have to live with Ezzel mindenkinek élni kell, or die with. vagy inkább meghalni. So the temple is a place for that, where we can come and we can have some meaningful talks with the devotees. És ezért a templom egy olyan hely, ahol ilyen értelmes beszélgetésekbe vehetünk részt. Does anybody have any reflection? Valakinek van valamilyen visszajelzés, reflexió? Bármi? Prabhuji. Nagyon különleges ez. Nagyon különleges, ahogy így ezeken a Vajsnava dalokon keresztül ad magyarázatot kedves Mádhavánanda Prabhu, és nagyon szépen köszönjük. It's very special how you give the teachings through these Vaishnav songs. Really thankful, Madhavánanda Prabhu. These Vaishnava songs are wonderful. Annyira szépek ezek a Vaishnava dalok. There's so much. Poetry is a wonderful thing. Igazából a költészet egy nagyon szép dolog. I have to honestly say I'm not a very cultured person. Őszintén szólva, én nem vagyok egy túlságosan kultúrált személy. Confession, I was born in America. Most így meggyónok, hogy én Amerikában születtem. Only culture there is Mickey Mouse and McDonald's. Hogy csak a Mickey egér, a kultúra, meg a McDonald's. And I've been here in Hungary now for almost 2 years, and I still only know how to say maybe 4 words. És már itt vagyok egy-két éve, és még csak 4 szót tudok magyarul. But I listen to people when they talk. De hallgatom az embereket, hogy beszélnek. And Hungarian is a very sweet language. És a magyar az egy ilyen nagyon édes nyelv. And sometimes I get to hear some poetry in Hungarian. I can't understand what's being said. Néha hallok ilyen hát költészetet magyarul, és nem értem természetesen, hogy mit But beszélnek. sometimes someone translates it for me. De néha lefordítják. And there's so much culture and beautiful ideas and thoughts in Hungarian poetry.
És annyira sok szép gondolat és hangulat van ebben a művészetben. Poetry is like the soul of a nation. Igazából a költészet az a lelke egy nemzetnek. And so if we want to understand Krishna consciousness, we should also look at the poetry. És hogyha meg akarjuk érteni a Krishna tudatot, akkor szintén a költészetet kell gorcsra levenni. Very beautiful. Nagyon szép. Okay, Krishna szépen. Thank you all very much. Thank you, Christian. Köszönjük, Krisztián. Srila Prabhupada ki, Jai. Samaveda Bhaktabinda ki, Jai. Gaur Premanandi, Vancha Kalpadarubhischa, Kripa Sindhubheva cha Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, Nandakoti Vaishnava Brinda ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Hey, Christian, come here. And your sister. Yeah, I've got two. It's a sticker, okay? I know you're a little old for stickers, but it's one for each of you. Christian, say that. When a baby cries, the mother comes running. If the child says, "Mom, please come here," mother doesn't come. When the baby, "Ah!" then the mother comes running. You're a mother, you know. Bocs, még egy utolsó, hogy ennek a hangszernek mi a neve, valami csoda? Ez harmónium? Is it true that Krishna is in everyone? Krishna's in everyone's heart, yes. And we have to also cry for Krishna, right? Yes. You mentioned. But does it mean if Krishna is me, then I'm crying for myself, or crying to myself, or talking to myself? Krishna's in my heart, but it doesn't mean that I'm Krishna. I can't understand what's going on in everybody else's heart, but Krishna knows what's going on in everyone's heart simultaneously. And because Krishna's in everyone's heart, that's why I should respect everyone, because everyone is like a temple. God is in their heart. Whether they're a Muslim or a Christian or a Hare Krishna or whatever they are, or Hungarian or American or Russian, God is in everyone's heart, and I should respect that. But it doesn't mean we are God. Some people think like that, but I'm a pretty bad God because I'm a God who gets toothaches and has bad body odor, who has headaches and different problems. That's not a very good God. Hey, come here. Yes, you can also have it. This is, you speak English? No. That's real. It's a Krishna sticker.